Te tudod, hogy szerbül hogy van a vörösbor? Hát, hogy? Czernovino. Fekete bor. Én emlékszem, vitatkoztam egyszer, hogy horvátul van. Hát ott a jugoszláv tengerparton voltunk. Ez biztos? Most annak is nem... Állítólag, és ezt az egy szót minden nyelven ismerjük. És azt mondtam, kérek egy pohár vörösbort, vagy angolul mondtam. Akkor hoztak egy pohár fehérbort, mondtam, hogy vörösbort kérek. Azt mondták, az micsoda. Mondtam, vörösbort kérek, piros bort. Azt mondtam a világ minden nyelvén, hogy próbáltam. Azt mondták, ők értik, amit én mondok, de nem tudják, hogy mire gondolok. Mondtam, piros színű borra. Red wine-ben próbálkoztak? Mondom, a világ minden nyelvén próbálkoztak. Mondták, nem értik. Akkor valahogy rájöttünk erre, hogy Czernovinónak, fekete bornak hívják a vörösbort ők, és ezért nem értették az egészet. Erre én azt mondtam, ők menjenek a p***sába. Egy késsel kergettek az asztal körül, és azt hittem, hogy meg fognak ölni. Nagyon kellett. Azt hittem az lesz a folyam, hogy felvágtad az öreg, de belengedted. Itt van meg ez hozzá. Ez kellett volna. Hiszen én kékvérű vagyok. Hát ott az is volt ezen a vörösboros jugoszláviai helyen, olyan előfizetéses volt. És én akkor egyszer bementem, és azt mondtam, akkor kérem a vacsorámat. Azt mondták, most 9-ig van vacsora. Mondom, most van 9 óra, akkor hozzák a vacsorát. Azt mondták, nincsen előétel. Mondtam, jó. Kérek egy pohár vörösbort. Milyen? Mondom, fekete bort, addigra már tudtam fekete. Jó, hoztak fekete bort, hozták a főételt, ezt megettem, utána fizetni kell a bort, ott fizetni bort. Azt mondták, dinát kék. Mondom, nincs dinár. Azt mondták, miért? Mondom, mert 9-ig van dinár. Megint jöttek a kék.